Srácok, mai videóban meg fogok nézni a 0.84.5-ös beta verzióját a Stumbleguys-nak. Nézzük is meg, hogy mi lesz a jövőben. Elsőnek is skinekből lesz skinek is, lesznek skinek. Nem tudom melyik innen az új skin, de inkább térjünk az epicekre. Szerintem ez új, szerintem ez is új lesz, ez is. Run Mr. Stumble, ez is új lesz szerintem. Nem tudom, megdemult a játékba. Behozták ezt is. A játékba. Ugyancsak még. Na legyen térjünk át a Legendary. Legendary lesz ez. Ez is gyerekek, meg ez már benne van a játékba. Kapibarásból lesz ez. Bat lebara. Igen, ez a kapibara skin lesz még. Meg lány sütemény. Kapi van a fiú, a beleharapott, ez lány. Van még. Nem tudom, hogy benne van már. Gumibara, szerintem ez is benne. Térjünk át a Mythic skinekhez. Benne a játék, a Mythic skin meg lehet sevezni, vagy szerezni. Van, ez benne lesz a játékban, gyerekek. Van Gebob. Talán ez lesz benne. Még. Ja, igen, Mythic skinből lesz. Mythic skinekből itt van valahol. De mindegy. Van benne egy olyan, hogy bara. Kapibara az meg lehetett régebben szeretni. De az is új lesz. Jó, speciál skin. Emótokból nem lesz változás. Emótokból lesz köpés. Mind az 5 változatban. 50 ability tokenét lehet megvenni. Epic emótoknál lesz kapa. Ez szintén 5 változatban lesz. És 151 lehet megvenni. Lesz ez is. Ez nem tudom mi ez. Ez is 5 változatban lehet elérni. Ez is 150 ability token. Térjünk át a Legendary-be. Legendary-ből lesz ez. Vagy nem tudom melyik. 157 lehet megvenni, nem tudom miért, de ez Legendary. Lesz a kalap, ez 300 ability tokenét lehet megvenni. Szintén 300 ability token. A labda már benne volt a játékban. Lesz majd benne kocka, szintén egy változatban. Meg lesz benne ez. Ami segít az ugrásokban, segít a játékban. Ha valamit mondjuk, ez egy csatlakozóban 300 overjump, az a neve.
ennyi lesz volna ez a videó, mai videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!